Start elindult a Pageantry amatőr verseny handicap 1400 méteres távon. A mezőny nagyobbik részének jól sikerült az indítás, egyetlen kivételünk azért van, méghozzá Romanova az, aki egészen katasztrofálisan indult, és gyakorlatilag esély nélkül folytathatja. Várt Mersán, Middle of the Night kettő se tűnik fel a frontban, mögöttük Botanészot, a pálya közepén jönnek jó néhányan, Hosszakát látom ott feltűnni, illetve Fabulous, Speedy González, apró pénznek majd óriásit kell kerülnie, hát bejárják egyelőre a lovasok a pálya szinte minden szegletét. White Mersán egyelőre őrzi a falat, Hosszaka jön elképesztően kívül, és azért ez nagyon sok plusz métert jelenthet majd neki. White Mersán, Middle of the Night, Botanist és Fabulous továbbra is az első négy. Apró pénznek most már egy kicsit kellemesebb a helyzete, Mayer Szintiával ott van egészen közel a vezető lovak mögött, aztán Speedy González érkezik Préli Ladyvel egyetemben, Hosszaka pedig gyakorlatilag a pálya külső ívén próbál fordulni. Romanova messze, és most már Mike Gradenser is egyre inkább szakad ki. Middle of the Night az élen, azonban támadhatják majd ketten, hárman, elsősorban Fabulous zárkózik jól, illetve apró pénz szín és feltűnnek, Botanist pedig a falon indul meg. 200-nál Middle of the Night úgy tűnik, hogy ismét verve van, mert a hármas számú Fabulous Emil Finkenhagennel ott van egyértelműen előtte, Fabulous vezet, Middle of the Night mögött zárkózik Préli Lady, apró pénz, illetve Botanist. A nyerő azonban Fabulous Emily Finkenhagennel, norvég győzelem, Fabulous mögött Middle of the Night lesz majd a második.